Az elmúlt hét folyamán közel 4500 ember lett influenzás Kárpátalján. 100 ezer főre 360 megbetegedés esik, ami még nem tekinthető járványnak. Az esetek számának növekedése minden korcsoportban megfigyelhető. Az orvosi ellátást igénylők közül 3184 gyermek. Az influenza szezon kezdetétől Kárpátalján 772 helyi lakost oltottak be a betegség ellen, közülük 172 gyermek, 82 személy pedig egészségügyi dolgozó. A légúti megbetegedésekben szenvedők száma egyenlőtlenül oszlik el Kárpátalján. A laboratóriumokban és a kórházakban dolgozó szakemberek munkájának köszönhetően stabilnak mondható a járványügyi helyzet. Komoly zenei tehetségkutató versenyt rendeztek Ungváron. A több mint 250 indulóból csupán 15-en kerülhettek be a döntőbe. A fiatalokat, ahogy látjuk, egyre jobban a könnyű zene iránt érdeklődnek, pedig hát a komoly zene ugyanúgy a kultúránknak a része, amit át kell adni a következő generációnak. Ezért aztán igyekszünk közelebb vinni, megszerettetni most itt a hallgatókkal is egy kicsit, hát hogyha valamelyik fiatal gyereknek megtetszik az, amit itt hallott, és ő is emiatt kezd el valamilyen hangszeren játszani, illetve azok, akik már profi módon művelik ezt. A Bartók Béláról elnevezett vetélkedőt három korosztályban hirdették meg. A legnagyobbak közül Szilágyi Patrícia Bartók Bélától a román népi táncokat adta elő xilofonon, ezzel kivívva a győzelmet. Nehéz volt először, nem is tudtam, hogy sikerülni fog ezt megcsinálnom, mert olyan komolynak nézett ki a program, és sokat dolgoztam érte, sok mindent ott is hagytam, hogy ebben foglalkozzak. A hattagú nemzetközi zsűrinek sem volt könnyű a dolga. Ezért két irányelv alapján választották ki a győzteseket. Nyomós érv az, hogy ha valaki perfekt a hangszerén, aztán nagyon színes dinamikai és biztonsággal adja ezt elő, jó karakterei vannak, és ő nála például, akiről beszélünk, a xilofonos kisasszonyról, hát végig egy pillanatra a koncentráció nem esett ki, és végig össze tudta kötni az egyik tempót a másikkal, nagyon színesen játszott. A megmérettetés célja, hogy felkeltse a komoly zene iránti érdeklődést a kárpátaljai fiatalokban. A lehetőség egy fiatal tehetség számára, hogy bemutassa a tudását, hogy megmérettessen, és a versenyre való felkészülés önmaga is az ő fejlődését szolgálja. Én úgy mondanám, hogy valószínűleg nem mindenki tudja, de azért sokan igen, hogy a közönséges szén és a gyémánt ugyanazokból a szénatomokból tevődik össze, csak más a struktúrájuk. De míg a közönséges szenet akár meddig is fogjuk csiszolni, akármilyen szakértelemben, abból legfeljebb szénpor lesz. Ha viszont egy gyémánt szenet jó szakember, nagy türelemmel, hozzáértéssel sokáig csiszol, abból ragyogó gyémántkő lesz. Így van ez a tehetség is. Tehát, hogyha valaki felfedezi a tehetséget önmagában, vagy valaki kívülálló benne felfedezi ezt a tehetséget, ez önmagában még kevés. Tehát ezt még nagyon sokat kell csiszolni. De hogyha kellő szakértelemmel és türelemmel és odaadással csiszolják, akkor abból lesz egy gyémánt.